Kedves gyerekek, szeretettel köszöntünk benneteket ezen a szép napon. Fogadjátok szeretettel kis játékunkat. Benedek Elek, a nagy meseíró születésnapja alkalmából, a Magyar Népmese napján. Tudom. A mese címe Derék Jankó meg a kemény kenyér. Egyszer volt, hol nem volt, a hetet hét országon is túl, az óperenciás tengeren is túl, ahol a kurta farkú malac úr, a kidőlt kemencének a bedőlt oldalán, vagy a bedőlt kemencének a kidőlt oldalán. És onnan még egy bolha ugrásnyira. Na, ott történt ez a mese, amit most elmondok nektek. Volt egyszer egy szegény asszony, ilyen akkora magamfajta. Nem volt annak semmi egyebe, csak három gyereke. Három fiacskája volt neki, együtt vándoroltak. Az asszony közben dolgozott egy kicsit, hol itt, meg hol ott. Az egyik nap így szólt. To, fiaim, hagyjátok abba a játszódást, megyünk dolgozni. Vegyétek a kapát, megyünk kukoricát kapálni, tegyétek el a játékot. Dolgozni kell. Mindig ez a munka. Fogjad csak a kapát, és megyünk kapálni. Induljunk. Együnk most már, igyunk is, gyertek, menjünk jó vissza. Lesz, jó lesz. Üljetek csak le, egyetek, igyatok. Mény ez a kapálás? Na, édesanyám, csak ez a kemény kenyér van itt nekünk. Hát ez a kemény kenyér van, ezért is keményen meg kellett dolgoznom. Hú, édesanyám, húha, nagyon keményen dolgoztunk. No, de halljátok-e, fiaim, ideje lenne elmenni szolgálatba. Szolgálatba. Pénzt keresni. Hát, no. Jó, ha muszáj. Megkapta a hónalját, azt jól kiegyenesítette, az állát is felfelé szegezte az égnek. No, gyere csak ide, fiam, legidősebb fiam, hagyd nézzelek csak. No, úgy látom, te indulsz meg elsőnek szolgálatba. Feltarisznyállak. Teszek a tarisznyárba neked borocskát, szalonnát, hagymát. Válladra teszem. Na, meg egy kenyeret. Egy kenyeret. Köszönöm, édesanyám. Na, indulj, fiam, előre az órod irányába. Isten vele, édesanyám. Isten veled, fiam. Isten veled, testvérem. Isten veled, vigyázzál az úton. Isten veled, öcsém. Isten áldjon, bátyám. Szias szerencsével. Megy az út, megy az út, kanyarog a gyalog út. Emelkedő, emelkedő, aztán lejtő. Megy az út, megy az út, kanyarog a gyalog út. Hopp, egy gödör, megyek itt, megyek ott, egyszer bal, egyszer jobb. Fenn az ég, lenn a kút, hideg jég, hosszú út. Ment a legidősebb fiú, három nap, három éjjel, három szempillantásnyit. No, a három szempillantás alatt meg is éhezett, szomjazott. Leült egy árokpartra.
Kivette a cipót a tarisznyából, s jó nagyra nyitotta a száját, hogy majd beleharap a kenyérbe. Milyen kemény ez a kenyér! A fogaim mind majd beletörnek. Hú, el is dobom, hagyj repüljön árkon, bokron keresztül. Hú, ilyen kemény kenyérre nem tudok jól lakni. Elhajította a fiú a kenyeret, s ki tudja, hol koppant. Ha jól tudom, egy tücsök fején koppant éppen. Olyan száraz volt az, mint a kemencepatka. Tovább ballagott egy nótányi időt, amikor egy sűrű, sötét erdőbe találta magát. Az erdőben ott volt egy kunyhó. A kunyhó előtt ott ült egy öregasszony. Hát, mit öregasszony? Egy csóv banya! Ide bemegyek! Én biztosan nem kell keményen megdolgozni, és finom halálkenyeret is kapok. Be is kapok ide. Ki az? Szép jó estét, öreg anyám! Szerencsét, fiam, hogy öreg anyádnak szólítottál. Na de hol jársz itt, ahol a madár se jár? Hely, szolgálatot keres? Szolgálatot? Azt lehet. A banya háta mögül kuncogva megmozdult valami. Ki az? Mi az? Jaj, édes Istenem! Egy gyönyörűséges lány, és olyan virág fiatal, hogy a napra lehet nézni, de rá nem. Úgy megdobant a szíve, azt se tudom, mit csináljam. Jaj, de szép lány, leszek a feleségem. Leszek a feleségem? Elmegyek veled pontig való szép életed. Csak hát mi az életesz? Minden szép. Jól van, no majd elvárj. No, fiam, ha már erre vetődtél, csak az a kérésem lenne, hogy tisztítsad ki ezt a kutat itt tenni. Nézzed csak, tele van csillagokkal. Tisztítsad látom. Ki, és akkor talán még a fiammá is fogadlak. A többit meg majd meglátjuk. No, merjed kifeleni. Indulok. Jó. Itt is egy kis kút, hajd el ide essél, ott is egy kút, hajd el ide essél, itt is árok, ott is árok, akár meg. Édesanyám. Megjöttél, fiam? Megjöttem. Én ilyen kemény kenyérrel nem tudok semmiféle pénzt keresni. Na jó, akkor ülj vissza ide a szoknyám szélire. Leülök, anyám. Üljél csak. Hajhaj. No, gyere csak ide, középső fiam. Gyere csak ide. Megkapta a hónalját, azt jól kiegyenesítette, az állát is felfelé szegezte az égnek. Na, állj meg itten előttem. Most te mész el szolgálatba. Biztos? Feltarisznyállak. Teszek a tarisznyárba vörös hagymát, borocskát, szalonnát. Válladra akasztom. No, meg egy kenyeret. Köszönöm, anyám. No, indulj, fiam, előre, az orrod irányába. Jár szerencsével a világba. Szervusztok! Szervusz, öcsém! Isten áldjon, bátyám! Megy az út, megy az út, kanyarog a gyalogút. Emelkedő, emelkedő, aztán lejtő. Megy az út,
megy az út, kanyarog a gyalog út. Hopp, egy gödör, megyek itt, megyek ott, egyszer bal, egyszer jobb. Fenn az ég, lenn a kút, hideg jég, hosszú út. Ment a középső fiú három nap, három éjjel, három szempillantásnyit. No, a három szempillantás alatt meg is éhezett, szomjazott. Leült egy árokpartra, kivette a cipót a tavisznyából, jó nagyra nyitotta a száját, hogy majd beleharap a kenyérbe. Uram, Isten! Hát ez a kenyér olyan kemény, hogy az összes fogam beletörik. Mit is csináljak? Elhajintom. Hadd repüljön árkombokron keresztül. Én ilyen kemény kenyeret nem eszem. Elhajította a fiú a kenyeret, s ki tudja, hol koppant. Ha jól tudom, egy tücsök fején koppant éppen. Olyan száraz volt, mint a kemencepatka. Tovább ballagott a fiú egy nótányi időt, amikor egy sűrű, sötét erdőbe találta magát. Az erdőben volt egy kunyhó, a kunyhó előtt ült egy öregasszony. Hát mit öregasszony, egy csúf banya! Hát, jól készülnek fogadni a szegény vándort. Én ide bemegyek, mit gondoltok? Biztosan nem kell sokat dolgozni. És talán puha cipő is akad? Talán? Na, figyelj! Adjon Isten, öreganyám! Jó estét, fiam! Szerencsét, hogy öreganyádnak szólítottál. Aztán mi járatban vagy erre, ahol a madár se jár? Én bizony szolgálatot keresnék. Hát, azt lehet. Találsz, Isi? A banya háta mögül kuncogva megmozdul valami. Előjáróbb, én csak azt kérem tőled, hogy nézed meg, mi van ebbe a kútba. Mit látsz benne? Csillagokat. Na, ezeket a csillagokat merjed ki, és ha mind kimered, talán még a fiammal is fogadlak. A többit meg majd meglátjuk. Na, merjed mi? Kimerem én még, ha ezer annyi van is benne? Na, majd meglátjuk. Mondta ezt már más is, hogy kimeri? Hát, azért neki gyűrkőzök. Na, kezdjed, fiam! Kis kút, haj Deline essél, amott is egy kút, haj Deline essél, itt is árok, ott is árok, akár merre, merre járok, Szili kút, Szanyi kút, úgyis oda visz az út. És mikor a tücsök ciripes őszi este telehullattak, a kutat lobogó csillagokkal neki gyűrkőzött a legény, megkapta a sudárfát, s merítette a vedret százszor meg ezerszer. Ki tudná azt megszámolni? Csúrgott patakokban folyt róla az izzadság, lehányt újjast, lajbit, inget, de mind hiába. Öreg este volt, már tán éjszaka is, amikor megállt a legény, mert elege lett a kemény munkából. Lenézett a kergetőző csillagokra, s nagy indulattal így szólt. Bolondá tett engem ez a vénasszony. Még hogy kimerni ezt a sok csillagot, hát több van benne, mint amikor nekifogtam. Még a végén kinevettetem magam. Tudjátok mit? Én kább hazamegyek anyámhoz. Bézott! Hazai! Merje ki, aki akarja ezt a sok csillagot. Jön már a bátyátok, öcsétek. Hazajöttem, anyám.
Én ilyen kemény kenyérrel nem megyek sehová. Na jó van, fiam, hát. Akkor gyere, ülje vissza a szoknyám szélire. Az jó lesz. Te se jártál szerencsével. Nézte az asszony a legkisebb fiát, de ezt a kicsi fiát mégse akarta volna elküldeni. De akkor Jankó odaperdült eléje, és azt mondja az anyjának. Édesanyám, engem is tarisznyáljon fel. Majd én elmegyek világgá szerencsét próbálni. Jaj, kicsi Jankó, hát a tarisznyád leérne a földre. Hát ja. Te még fiatal vagy. Jaj, de hát nem ám így, édesanyám. Nézze csak, felszegem az államat az égig, és kihúzom magamat, aztán kérem ide a tarisznyámat a vállamra. Jól és van. Ereszen utamra, édesanyám. Jól van, fiam, feltarisznyállak. Rakok a tarisznyába vörös hagymát, szalonnát, jó borocskát, meg egy kenyeret. Bedd a válladra. Köszönöm, édesanyám. S indulj előre az orrod után, aztán jár szerencsével, fiam. Úgy lesz, édesanyám, úgy lesz. Jó. Még a hajnallal elindulok. Jól van, fiam. Na, Isten áldja, édesanyám. Isten áldjon, bátyám. Isten áldjon, öcsém. Isten áldjon, bátyám. Járjál szerencsével. Megy az út, megy az út, kanyarog a gyalogút. Emelkedő, emelkedő, aztán lejtő. Megy az út, megy az út, kanyarog a gyalogút. Hopp, egy gödör, megyek itt, megyek ott, egyszer bal, egyszer jobb. Fenn az ég, lenn a kút, hideg jég, hosszú út. Ment három nap, három éjjel, három szempillantásnyi, s abban a három szempillantásban tisztán látta, hogy a bátyái hol ültek. Na, én ide elülök. Úgy megéheztem már. Eszek, s iszok valamit, mert már úgy korog a gyomrom. Na, megnézzük, mi van ebbe a tarisznyába. Mit rakott az én édesanyám? Kis szalonnát, bort. Át, eszek ebből a kenyérből. Ejnye! Olyan kemény ez a kenyér, hát alig bírok beleharapni. Majd kitörnek a fogaim belé. Á, de nem ám így, még hogy ez a kenyér engem így megvicceljen. Hú, hát még ilyet én nem láttam. És addig rágta, amíg belágta magát a kenyér közepébe. No, de akkor képzeljétek el, gyerekek, ekkor a kenyér megszólalt. Kicsit, Jankó, figyelj ide rám. Ügyes, erős legény vagy, ezért adok neked egy jó tanácsot. Ne hidd, hogy az embert könnyű, szerencse várja valahol a világban. Munka várja, amiben ki kell tartani. Amit egyszer elkezdesz, azt vigyed végbe. Most menj utadra, de ne felejtsd el soha, amit most hallottál. Micsoda, hogy ez a kenyér beszél hozzám. Na de, elteszem ide a tarisznyába, aztán megyek most már, mert dolgom van, megyek az utamra. Ment mendegélt Jankó, s ő is a sötét erdőbe találta magát. A kunyhó előtt ült a banya, háta mögött az a szép virág fiatal unokája. Ki az? Ki kopogta? Jó estét, öreganyám! Szerencsét, hogy öreganyádnak szólítottál, fiam. De hát hol jársz itt, ahol a madár se jár? Hát jöttem szerencsét próbálni. Azt jól teszed? Szolgálatot keresel? Szolgálatot keresnék, öreganyám. No, gyere velem, Jankó! Látod ezt a kutat itt mi? Látom mi? Na, ezzel lesz majd dolgod, de először pihenj meg egyet nálam. Jó, pihenj meg egyet nálam. Ekkor a banya háta mögül kuncogva megmozdult valami. Mi az ott mi? Jaj, mi kuncogott hátul? Ó, láttátok, hiszen ez szépséges leány.
szívem, azt se tudom, hogy mit érő legyek. Úgy belészel elmesettem. Szétrány, leszel-e a feleségem? Leszek a feleséged? Elmegyek vele, kocsik vagyok, szép életem. Hát, mihez értesz? Hát én mindenhez, te szép leány, hát mindenhez. Jól van, na majd megvárj. No, gyere, Jankó, ha már ennyire bízol magadba, hogy mindenhez értesz, nézzél csak bele ebbe a kútba. Mit látsz benne? Csillagot. Na, csillagokat. Ezeket a csillagot, ha kimered nekem reggelre. Fiam, már fogadlak, ha nem, életedbe kerülhet. Hát, jó. Na, fogjál hozzá, merjed ki, mi? Neki gyűlközök. Azt bizony, jó teszed. Itt is egy kis kút, hajd el ide essél, amott is egy kút, hajd el ide essél, itt is árok, ott is árok, akár merre, merre járok, Szili kút, Szanyi kút, mégis oda visz az út. Nem bírom én ezt a kemény munkát már. Leszakad a két kezem ebbe a sok munkába. Úgy elfáradtam itt a víz a csillagok merítésébe. Na de, várjunk csak, mit is mondott nekem a kenyér? Gondolkozom. Azt mondta, hogy amibe én egyszer belekezdek, azt vigyem is végre. Ha keményen dolgozok, a végén meg lesz a jutalmam is. Na, akkor én nekigyűlközök, aztán merem tovább a csillagokat ki a kútból. Dolgozom. Az történt, hogy minél több csillagot húzott ki a vízből, annál több lett a csillag, képzeljétek, gyerekek. De Jankó ám nem adta fel, csak dolgozott és dolgozott, és egyszer csak a világosodó hajnalban, olyan 6 óra tájban, nézi Jankó a vizet. A kútvízbe már csak a kicsike hold világít, csillag meg nincs benne egy se, képzeljétek. A csillag mind ott feküdt a füvön, harmad képében. No, gyere ide hozzám, Jankó, deréklegény voltál. Kimerted a csillagokat a kútból. Most aztán mondd el nekem, hogy mit kérsz jutalmul ezért a fárasztó nehéz munkáért. Hát azt a szép lányt, öreg anyám. Akit ott a háta mögött látta. No, jól van, Jankó, neked adom, de nem csak az egyik kezét, mindkét kezét. Éljetek boldogan! Köszönöm, öreg anyám. Na, gyere, te szép leány! Olyan nagy volt a boldogságuk, hogy fogta magát Jankó, és elindult a lányjal hazafelé. Akkora lakodalmat csaptak, hogy no, még én is ott voltam. Azóta már jó idő eltelt, de azóta se éheztem meg, megszomjaztam. Nézzétek csak, megjött Jankó. És kit hozott magával? Szép leány! Jaj, de nagy az öröm! Csoda szép feleséget hoztam én a mászhoz! Jaj, de szép! Ennek a mesének itt a vége! Fuss el vélem! Voltunk a lakodalomba, és ettünk Jankó kenyeréből, és hoztunk nektek is Jankó kenyeréből, kóstoljátok meg velünk. Piros kukoricaszár, jaj, de sokszor kapálatlan maradtál. Kapáljunk meg az a lány, aki mindig a legények után. Itt a közül, elhagyott a kökény szemű szeretőt. Ha elhagyod, nem bánom, nyílik még a te a rózsa a nyáron. Ha elhagyod,
Derék Jankó és a Kemény kenyér című mesét látták a mezőtúri református óvoda dolgozóinak előadásában. Papáljon meg az a lány, aki mindig a legények után jár. Sárga pikit a tökőn, elhagyott a tökény szemű.